Hogyan tudod nagy képernyőn nézni azokat a tartalmakat, amelyek kizárólag az RTL Plus előfizetéssel érhetőek el? Az RTL Plus alkalmazás számos módon elérhető okos tévén, így könnyedén hozzáférhetsz kedvenc műsoraidhoz a nagy képernyőn is. Az RTL Plus alkalmazás kompatibilis a legnépszerűbb márkák operációs rendszereivel és okos tévéivel. Amennyiben Samsung TV-vel rendelkezel, keresd meg a Samsung Smart Hub-ban az RTL Plus alkalmazást és kattints a telepítés gombra. Samsung okos tévéden az RTL Plus Premium csomagot éred el. Ha lakatokat látsz a tartalmakon, akkor a csatlakoztatott fiókod még nem rendelkezik RTL Plus Premium előfizetéssel, lejátszani nem tudod őket. RTL Plus Lite vagy RTL Plus aktív fiók esetén csomagváltásra van szükséged a tartalmak eléréséhez. Csomagváltáshoz és előfizetéshez látogass el az rtlplus.hu/premium weboldalra. Amennyiben RTL Plus Premium csomag előfizetéssel rendelkezel, az eszközök párosításához indítsd el a Samsung okos tévéden az RTL Plus alkalmazást, és ezzel párhuzamosan lépj be az RTL Plus fiókba weben vagy mobil applikációban. Az RTL Plus felületén weben vagy mobil applikációban lépj be a Profilom menüpontba, majd az Eszközeim kezelése almenübe. Itt kell megadnod a tévékészüléken megjelenő 5 karakterből álló kódot, ezzel tudod párosítani a két eszközt. Ha ezzel elkészültél, már élvezheted is az RTL Plus Premium csomag műsorait nagy képernyőn keresztül is. Ha bármiben segítségre lenne szükséged, nézz körül a weboldalunkon a Sugó központban, vagy keresd az RTL Plus ügyfélszolgálatát.